Újabb Dreams videó. Nézzük akkor a hozzászólásokat az előző videóból. Szóval betöltöttem ide a videót, szerezzük meg innen a kommenteket. 33 hozzászólás. És akkor ezek közül kisorsolunk egyet, aki nyerni fog, annak az ötletét fogjuk megnézni. Christoph Bendikut győzött, nézd meg majd van-e Plants vs. Zombies Dreams rendben. Akkor Christoph győzött. Szóval itt az ideje, hogy te is leírd a hozzászólásodat, hogy lehetséges a következő videóba a te ötletedet nézzük meg a Dreams-be. Szóval a keresésre akkor jövünk, és megnézzük akkor azt a Plants vs. Zombie. Plants vs. Mari írja is, már van ott néhány ajánlat. Beírom a teljes nevet, hogy az a biztos. Oké, hát akkor ajánlott, vagy trending, vagy a legtöbb lájkos. Nézzük meg a legtöbb lájkosat. 1100 like a Plants vs. Zombies. Van egy Gnome Easter Egg, azt írja itt, na jó, hát nézzük meg akkor ez milyen. Annyi lájkot kapott, csak nem tévedtek. Oké, okay. Ez eddig ugyanolyan, mint ahogy kezdődik. És itt hogy tudom a startot? Mert hát hiába, na, mi van ezzel? Oké, okay, itt vagyunk, Plants vs. Zombies. Hogy kell letenni akkor ide? Welcome, üdvözöllek. Little Tutorial, nagyon leírva. Napocskákat össze kell gyűjteni a karakteremmel, persze, hát ezt tudjuk. Itt pedig akkor ki lehet rakni, mi 50-100, azt a mindenit, és tényleg olyan. Itt lehet boostolni ezzel, vagy itt ezzel, hadd nézem. Meg kell fogni a postalátát, hogy elkezdjük akkor ezt az egészet. Jó, hát itt van akkor a mailbox, ezt akkor kérem, és akkor kezdő, hoppá. Kezdődik, onnan megjönnek a... Én akkor először... Hoppá, várja ott a napocska, várja, azt kérem. 25. Jó, ott van valami kis... Azt még nem használhatom fel. Jönnek a zombik, meg nem tűnik úgy, hogy jönnének. És a napocska jön, vagy ez ennyi volt, vagy mi is... Ja, ott van a napocska, várja, azt elkérem. Megvan az 50. Azt akkor leveszek onnan egyet, és mondjuk ide, vagy hogy kell? Hát nézem, így. Onnan lejött egy mag, azt szeretném. Ezt kérem, ezt a magot el akarom ültetni. De hogy van ez az irányítás? Várjál már! Egy pillanat! Fú, ezek meg már jönnek, ott van egy zombi. Én meg nem tudtam jól elültetni. Hogy ültessem? Oda el lehet ültetni? Hát de ott van, már oda tettem azt a magot. Hát ilyet, várjál még egyszer. Jó, ott sikerült, azt kérem azt. Azt a lövöldöző, hogy 100-ba kerül, nem tudom még lerakni. Ó, leszedtem egy ilyen bodgyanót. Nem akar... Állj, ezt újra kell kezdeni. Ez jó lesz az a játék, csak tudni kell, hogy mi újság. Nem érzem úgy, hogy több napocskát adna attól, hogy itt van ez összevisz... Ja, most adott egyet. Jó, akkor mégiscsak elnézést kérek. Na most szeretnék egy olyat levenni, és az pedig... Várja, onnan szeretném ide leghátulra, de nem tudom irányítani, hogy pontosan hova. Nem tudom odahúzni így a kontrollerrel, várja, így forgatok egy nagyot, aztán úgy arra. Az irányítás egy... nem hiszem el! Ez megéri a lájkot, de az irányítást vagy én felejtettem el, vagy pedig rongy az irányítás. Nézzük a másodikat, itt van nekünk a Fun Remake-et, lássuk meg, hát ha ennél jobb lesz az irányítás. Lehet, hogy a grafik... Hogy várjál, ez ugyanaz... Jó, mondjuk most nem lehet úgy mozgatni, zombik érkeznek, hát kösz szépen. Itt van, hogy 100 meg 50, 3... Jó, erre most mutogatja. Jó, letettem. Ja, hát ez így egyszerre le tudok tenni olyan sokat. Ez így, hát nem tudom, ez így csalásnak tűnik. Tehát egyszerre letettem ennyit. Most oké, akkor ezzel sikeres vagyok, de ez így csalás, annak meg így túl sok értelme nincsen szerintem. Mármint, hogy... Na, értitek? Itt még van valami, vagy ez... Hát ez ennyi szerintem ez a játék. Jó kezdet, de nincsen befejezve. Dream Fighters, a Smash Bros, hát az nem a Plants, ez itt Metal Rebel, Super Misk Bros, ez nem, Crazy Dave, vicceseket fog mondani, hogy says funny, hát ez nézzük meg, mi ez a Crazy Dave, és hadd nézem. Micsoda, mit beszélhet? Megéri a lájkot, köszönöm. Nézzük a következők, Dreams Remake, hát nézem ezt a játékot, wow, ez már komolyabbnak tűnik, lássuk, oké, gyerünk játék, feljön a kéz, ez is jó, lássuk, na itt van az irányítás, azt mondja, hogy emeltünk, válaszunk R1-2 XL navigálás, így kellett volna, P-shootert, azt tegyük le, ja, de várja, nem lehet letenni még. Itt leteszek egyet, jó, az már elkezdett lövöldözni. Akkor Sunflower-t 50-ért letennék, de az a helyzet, hogy nagyon ilyen...
Ezt át lehet, várjál, delete, áthelyezni nem lehet, csak nagyon lassan jönne a napocska betöltés, úgyhogy hát akkor így ez meg fog enni, vagy hát hova is terném. Ide teszek egy sunflower-t, hát ha az adja gyorsabban úgy a napocskát, mert annak úgy annyi, meg a középső és a legalsó is jó lesz. Hoppá, dobott egy napot, és megvan így a 100, akkor megyek egy P-shooter ide, az lelövi azt. Ú, de ott a legalsóban jön már megint, várja, akkor ide kellene. De nem adja olyan gyorsan napokat, vagy én felejtettem el játszani. Pedig én végig játszottam ezt a játékot régen. Én úgy emlékszem, ezt végig toltam. De amúgy jó, mert tényleg jönnek az olyan fejesek is, tehát tök jól meg van csinálva. Na jó, hát ezt elveszítettem, mert oda bementek. Hát elfelejtettem játszani ezzel a játékkal. Ez jó volt, ez igen. Nézzük, ez itt 160 lájkos. Ez itt mi újság van ezekkel a figurákkal? Hadd nézzem itt. Ez miért Plants vs. Zombies? Ja, ezek a zombik, és ott meg a plant... Hát nem tudom, valaki gyurmázott itt dolgokat, de mi ez a játék? Oké, hát erre mondok annyit, hogy szép volt, jó volt, köszönöm, ez ennyi elég is volt. Azt mondja, ez szerintem ez volt, vagy ez nem volt, hadd nézzem. Eléggé hogy megy ez, hadd nézzem. Wow, ez is ilyen mezős, ez jó, lehet váltogatni. De itt megint csak a kettő darab van, ami nem túl rossz amúgy. Csak úgy mondom, hogy az túl nagy szerintem az még, de amúgy el tudják itt jól készíteni a játékokat, csak annyi, hogy igazából nem nagyon úgy fejezik be, tehát nincsen úgy kidolgozva teljesen, mert így magára hagyják néha ezeket a projekt. Na itt ez mi? Ez mi csoda? Ez mi? Hoppa. Vagy ez egy történet lesz. Mi ez a zene? Hogy kell ezzel játszani? Mi ez? Ja, ez a Garden Warfare vagy mi csoda? Van egy ilyen Plants vs. Zombies játék. Ez tök komolyul el lett készítő, ez is. Ez az alapja. Aztán most már csak ezt kell feltölteni pályákkal, meg mindenfélével. Ja, nem rossz. Hoppa, várjál már, de most minek lett ilyen alacsony a... Így most olyan furcsa a kamera nézett, pedig ez jó volt. Na, hadd nézem a pályákat, akkor nézzük. Itt van egy portál, ez nem az? Vagy megfőznek engem, vagy... Na, de akkor nézzük meg, ez itt mi van? Ajaj. Figyelj, még zombival is lehet lenni az. Hogy járkálsz, ember? Figyeld így a zombizás, ez komolyul néz ki. Hadd nézem, még kikkel lehet lenni, hogy ez ennyi. Itt ki lehet próbálni a karaktereket, de wow, figyeld! Ez tényleg arra akar elkészülni a Garden Warfare-re. Próbáljuk ki a zombi, még egyet hadd próbálja. Ezt a nagy szuperhőst hadd nézem, a zombi hős. Én azzal a játékkal, az a multiplayer-re se nem játszottam mondjuk a Garden Warfare semmelyik részével, meg van a Battle for Neighborville, vagy mi annak a neve, azzal se tudtam játszani, sajnos vagy nem sajnos, de jónak tűnt amúgy, jónak. Tűnt, hogy ilyen multiplayeres lövöldöző is játék volt. Na, ez amúgy jó. Kár, hogy nincsen normális játékmenet ebbe, csak ilyen kis próba, de ez egy jó kis alap, én azt mondom. Nézzük meg, itt van még egy demo, elég jól néz ki ez a fej, tehát ez tényleg a Plants vs. Zombies... Na, ez az, fentről nézünk rá. Még az egér is itt van, várja, és akkor ezt hogy kell onnan? És akkor oda lejtenni, hogy azt kérem oda. Jó. Ez itt rendben volt, arra azt elkérem a napocskát, ez lesz az a játék, ez itt nagyon szépen el van készítve amúgy, ez nagyon szép, és akkor ez mondjuk ide, aztán hogy kettő napra forgóval induljunk el, utána megjött majd a P-shooter, amikor, aha, ott érkezik, jó, akkor arra figyelek, és normális mennyiségbe adja a napocskát, ez lesz az a játék, ez igen, megvan a 100, ide akkor úgy letesszük, gyerünk lövöldözés, püty, hadd nézzem, jó, jön még egy, akkor várjál, először szerintem most letehetek még egy napra forgót, és utána meg majd még egy olyan P-shootert akarok, de 100 az meglegyen, de már szépen adogatja a napokat, jó, oda letettem, jönnek a napocskák, ez az közben, még gyorsan, vagy várjál, mindjárt meg lesz ezt ide, és akkor utána majd a P-shooter még, ez lesz az a játék, ez az, megtaláltuk, így bizony, ez jó lesz, ez igen, ott jön felül az a fejes komám, azt is mindjárt, csak először akkor letesszük ezt, egy sor napra forgó annyi elég lesz, a P-shootert akarom még, a kis borsókámat tegyük csak ide a borsót, már alig tudom gyűjtögetni a napokat is, és ez így tök király amúgy, így gyűjtögetni, tehát a kontroller irányítja így, ahogy mozgatom a kontroller, szerintem egy nagyon érdekes számomra legalábbis, hogy így mozgásérzékelés, nekem legalábbis olyan hatása van így,
ennek, oda gyűjtögessük, ez az, szépen, most már kettő is van, szuper, ez igen, ez az a játék! Figyelj, még jön már, most már jön az olyan nagy, hogy hívják, a vödrös is, vödörfej is jön. Kicsit kicsit mintha ilyen sötétes lenne az ikonok, kicsit mintha ilyen sötétek lennének, de amúgy szerintem nagyon szépen el vannak készítve ilyen rajzba, ezek a zombik is, meg a plantek is. Szerintem ez szép játék, ahogy el lett készítve. Irányítás rendben van, normálisan játszható, ez igen. Erre dupla lájkot kell adni, ez ott megette, várjál már, hau, tegyünk oda előrébb egyet, hát az majd besegít. Final Wave, utolsó hullám. Gyerünk, akkor toljuk meg. Azt mondja, hogy így. Ú, de sokan jönnek, mi ez? Nagyon sok jön. Ja, ott van a zászlós is jön. Várja, oda leteszek egyet. Jó. Gyorsan segítsünk még oda egyel, mert ott van még az a vödörfej, az végig fogja nyalni az egészet. Amit még nem látok, azok a fűnyírók, sajnos, vagy nem sajnos. Jó, várja, hadd szedjem ott is lent a sarokba. Ó, az elment mellé. Meg fogja ott tenni, várja, szerintem már kiveszem a napraforgót a legalsó sorba. Az ásóval, szerintem az már nem kell, de ezt meg ide tegyünk egy olyan védelme löveget. Ide is kellene, mert itt, ne ezek fognak bemenni. Az fog bemenni ott, hogy az a, nem igaz, hogy nem sikerült megcsinálni, de nem volt olyan mogyorom, vagy mi az, ami úgy megállítja őket, és az sokáig, az a nagy diófej, így meg bemennek. Hogy a, ez egy jó játék, ez jól is ment szerintem, de nem sikerült. Ez igen, ez dupla like. Nem értem, hogy minek van ide a demo írva, mert ez egy kiváló játék volt. Egy kiváló ajánlással. Köszönöm szépen még egyszer Kristófnak hozzászólásban. Ne felejtjétek elmondani, hogy mik legyenek legközelebb. A legutóbbi az pedig itt van, úgyhogy azt is megnézhetitek. És a további Dreams videóimat találkozunk a legközelebb.